Tisztelt egybegyűltek, emlékezők! Homo homini lupus tartja a latin szentencia, ugye embernek farkasa. És mi sem bizonyítja ezt a borzasztó pesszimista gondolatmódot, mint az, hogy a 20. században szemtanúi lehettünk az emberiség történelmének az egyik legsötétebb pillanatának, ha nem a legsötétebbnek, a holokausznak, vagy zsidó terminussal élve a soának. De föltettük-e már magunknak a kérdést, és elsősorban a diákokhoz szólok most, hogy hova lettek azok a szorgos szabadkaiak, akiknek ezt az épületet köszönjük? Vagy hova lettek azok a szabadkaiak, akik a II. Világháborúig a legtöbb szabadkait foglalkoztatták? Vagy akiknek kórházat köszönünk? Vagy akiket barátainként, szomszédainként, néha valószínű csibésztársainként ismertünk? Hát az az igazság, hogy elvitte őket a vészkorszak. Az az időszak, amely olyan sebet ütött, nem csak a zsidó emberek szívébe, gyógyíthatatlan sebet, hanem minden magát valamire tartó ember szívébe. És föl kell tennünk azt a kérdést is magunknak, hogy vajon mi vezethetett el ahhoz, hogy kiradírozzanak a történelemből 6 millió embert. Tehát természetesen nem lennék történész, ha nem azt mondanám, hogy egészen a régmúltba kell visszamennünk. Ugye nem úgy kell elképzelni a történelmet, bár ezt az iskolai történelmi órák, ahogy azt sugallják nekünk, a történelmi események sosem állnak vagy lógnak a levegőben, hanem egymáshoz kapcsolódnak. Így van ez ezzel az eseménnyel is. Mint egy csendes vízfelszínű tó, amiben, hogyha beledobunk egy követ, az hullámokat gerjez, de ezek a hullámok nem csak a becsapódásnál éreztetik a hatásukat, hanem sokkal később is. És így van ez minden kimondott szóval, minden kimondott cselekedettel. Hogyan lehetséges mégis az, hogy a magát civilizáltnak tartó Európában ez megtörténhetett? Tetszik ez Európának, vagy nem, ki mondja ezt Európa, vagy nem, de mindig antiszemita volt. Mindig. Ennek történelmi és etnikai, vallási hátterei, társadalmi háttere van, és hogyha csak egyetlen egy dologra szeretnénk fókuszálni, akkor csak a középkorig mennénk vissza, nem mennék vissza az ókorba, bár hogyha olvastuk a Bibliát, akkor rengeteg történettel találkozunk benne, ugye, ami a zsidók megkülönböztetéséről, kirekesztéséről szól, gondoljunk csak az Egyiptomból való kivonulásra. A középkori Európában, ahol a legfontosabb a vallási hovatartozás volt, a középkori ember még nem ismerte a nemzet kifejezést. Ő nem értett, ha ma azt mondanak neki, hogy te magyar vagy, szerb vagy, zsidó vagy, ő nem értené azt, hogy miről beszélünk. Ő tudta, hogy ő szabadkai, brötányi, vagy akár budai polgár, és hogy milyen vallású. És vallási alapon szerveződtek meg ezek a közösségek, és a középkori keresztény Európában a legnagyobb bűn mégiscsak az volt, hogy számukra, hogy ezek az emberek megölték Jézus Krisztust. És erre a bűnre hivatkozva az évszázadok folyamán számos alkalommal fognak majd zsidóüldözéseket tartani, különös tekintettel ott a keresztes háborúk idején, amikor ugye halmozottan előtérbe került a vallási türelmetlenség, de nem fog ez tulajdonképpen változni a későbbi évszázadokban sem. Az antiszemitizmus pedig, ugye habár egy 19. századi kifejezés, azért a korabeli embernek is más szóval ismert, hát csak gondoljunk William Shakespeare-re és a Velencei Kalmárra, már ott is megjelenik ugye tulajdonképpen a zsidókkal szembeni türelmetlenség. Aztán, hogy változik az idő, változik az antiszemitizmus tartalma, új dolgokkal töltődik meg, megjelenik a zsidó vagyonnal szembeni irítség is, de az mégiscsak nagyon fontos, hogy egészen a 19. századig az addig élő emberek mégiscsak a zsidókra, mint vallási csoportra, vallási felekezetre tekintettek. Ahogy azonban a 19. században megjelenik a nacionalizmus, megint csak egy óriási fordulat áll be, és innentől kezdve már nem mint vallási, hanem már mint etnikai nemzeti csoportot határozzák meg, lassan már saját magukat is, hiszen jelentkezik ugye a cionizmus, mint mozgalom, de hát az őket negatív vagy rossz szemmel nézők körében is már így fognak
megjelenni. És a 19. században is folytatódik a velük szembeni agresszió, represszáliók. Elég, hogyha Franciaországban a Dreyfus ügyre gondolunk, vagy Oroszországban a zsidóüldözésekre a cári időszakban. És hát Oroszországban íródik majd az a mű is, ami a 20. századi antiszemitizmusra talán a legnagyobb hatást gyakorolta, ugye a Zion bölcsének jegyzőkönyvei, amiről tudjuk azt, hogy egy hamisítvány, egy copy-paste módszerrel összevagdolt pamflet, ha úgy tetszik, de mégiscsak az volt a célja a szerzőknek, hogy ezzel a hamisítvánnyal bizonyítsák, milyen érdekes szóösszetétel hamisítvánnyal bizonyítani valamit, hogy bizonyítsák azt, hogy létezik egy zsidó összeesküvés, egy világot behálózó összeesküvés. És a következő évtizedekben ideális táptalajt fog majd ez az összeesküvés elmélet kapni az első világháború követő évtizedekben, hiszen az addig nem látott borzalmakra nem lehetett racionális választ kapni az első világégésre. Hát bűnbakot kellett keresni. És nagyon sok helyen az ideális bűnbak, az maga a zsidóság volt, nagyon egyszerű miért. Mindenhol kisebbségi sorban élnek. Szabadkán is abban az időszakban a helyi lakosság 4,5%-át tette ki, ami, hogyha az összlakosságot nézzük, elenyésző. És így volt ez jellemző a többi európai országra is. Mindig könnyebb egy kisebbséget, és nem csak könnyebb, sokkal kényelmesebb a kisebbséget okolni a saját nehézségeinkért, bajainkért. Úgyhogy Németországban a háború elvesztéséért nem a saját magukat hibáztatták, nem minket győztek le, minket senki nem győzött le, minket elárultak. Elárultak a zsidók többek között. Holott statisztikailag kimutatható, hogy például a német hadseregben is a zsidók számarányukhoz képest sokkal több kitüntetést kaptak bátorságukért, mint az etnikai németek. És ezt meglovagolva fog majd fölemelkedni a nácizmus, és 1933-ban hatalomra is jutni ugye Németországban, ami aztán a közvetlen előzménye és bevezetője már a holokausznak. Az első világháború pedig fölgyorsítja az eseményeket, egészen 1942-ig meg a német államhatalom sem tudja, mit kezdjen az uralma alá tartozó zsidósággal, de hogy a keleti hódítások előre törnek, egyre több terület kerül német uralom alá, egyre több helyi zsidó lakossággal, itt 12 millió emberről beszélünk. És 1942. januárjában egy rövid félórás megbeszélést követően a Wannsee konferencián döntést hoznak arról, hogy ezt a zsidóságot ki kell írtani. És innentől kezdődik az a rémtörténet, amit mi holokausztként ismerünk. Amiben igyekeztek egymást túllicitálni a náci vezetők, hogy melyik területeket fogják leghamarabb mentesíteni, megtisztítani a zsidóságtól. Szerbiában ez már megtörténik 1942 végére. Ami Magyarországot, a Bácskát és ezzel együtt Szabadkát is illeti, tulajdonképpen azt kell mondani, hogy a magyar zsidó törvények, amelyek a végletekig korlátozták a magyarországi zsidóság életkörülményeit, mégiscsak a fizikai létüket nem fenyegették. És ez így volt egészen 1944 márciusáig, amikor a német hadsereg megszállta Magyarországot, és a magyar állam élére a kormányfői székben egy olyan ember került, aki aztán végül mindenben teljesítette és kiszolgálta a német hatalmat, és ez nagyon fontos, minden országnak, bármelyikről beszélünk, Franciaországról, Magyarországról, Szerbiáról, Ukrajnáról, mindenhol segítette a helyi lakosság, a helyi zsidóság deportálásában. A szabadkai zsidóság életében 1944. június 16-a az a nap, ami fekete betűkkel kerül be a Szabadka város történelmébe, ekkor deportálták a helyi zsidóságot. Amikor azt mondom helyi zsidóságot, nem csak Szabadka város zsidóságára gondolok, hanem a környező falvak zsidó lakosságára is. Körülbelül 6000 emberről beszélünk, akiket az auschwitzi haláltáborba deportáltak, és akik a megérkezésük után nem sokkal életüket is vesztették. Körülbelül 1000 ember tér vissza Szabadkára, hogy aztán a háború végén sokuk tovább álljon. Csak ha belegondolunk, nehéz egy olyan közösségbe visszatérni, ami elárul bennünket. Úgyhogy sokan az újonnan megalakult Izraelben telepednek le, és ami ránk maradt örökségül, az tulajdonképpen néhány épület,
és az emlékezet, hogy valaha volt egy igen erőteljes zsidó közössége Szabadkának. Csak gondoljanak bele, 3500 ember a 20. század elején fölépít egy ilyen épületet, amely a második legnagyobb alapterületű zsinagóga volt a korabeli Magyarországon. Fantasztikus dolog. De eltűntek. És végezetül még csak egy dolgot engedjenek meg nekem. Mindig az áldozatokról és az őket megölőkről esik szó. De a végére azért azt is el kell mondani, hogy mindig akadnak olyan emberek, akik emberek maradnak az embertelenségben, akik még a legsötétebb órákban is a pislákoló fényt jelentik. Akik saját magukat sem kímélve, a családjuk életét veszélybe sodorva védték a zsidókat, próbálták őket megmenteni, bújtatni, ők a világ igazai. És azért rájuk is kell emlékezni, mert ha picit belegondolunk, sokkal szerényebben, de mi visszük tovább ezt a lángot azzal, hogy az emlékezés kultúráját őrizzük és ápoljuk, és ebben óriási nagy köszönet illeti meg a szabadkai zeneiskolát és a szabadkai zsinagógát, mint intézményt, mert tovább viszi az emlékezés lángját évről évre, és nekünk is ez a kötelességünk. Köszönöm szépen!